első Deku Kft. Által támogatott utánpótlás labdarúgó tornán. Sajnos nem minden csapat nevezését tudtuk elfogadni, hál' Istennek lett volna még 6-7 jelentkező. Nagyon sok szeretettel köszöntöm a Dunakeszi Vasutas, a Veresegyház, az Iklat és a Vácváros labdarúgó sportegyesület focista palántáit. Nagyon remélem, hogy mindenki jól fogja magát érezni. A nézőktől annyi kérésem lenne, hogy mivel a két ünnep között megrendezésre kerülő karácsonyi tornán volt a üdítők és az ételbe hozatalával kapcsolatban egy kis baleset, hogy a terembe se üdítő, se ételt legyenek szívesek, ne hozzanak be, sérülésveszélyes a gyerekekre nézve, minket nem zavar, hogyha valaki bent enne, inna, de az a kérésem, hogy mindenki nézze a gyerekeknek az egészségét. Úgy jött létre ez a mai torna, hogy ugye itt erdőkertesen próbáljuk hétről hétre hozzani a srácokat versenyeztetni. Pont volt egy utas hétvége, és az erdőkertes önkormányzat, valamint a Neumann János Általános Iskola közreműködésével ugye meg tudtuk a mai napra kapni mind a tornatermet, mind a kiszolgáló helységet, ezért most nagyon szépen köszönjük nekik. Szeretnénk hagyományt teremteni, jó lenne idén még egy alkalommal megrendezni még a téli időszakban, és valószínű, hogy lesz folytatása április-május környékén Nagypályán. Remélem, hogy minden csapat vezető jól fogja magát érezni ebben a hagyományosnak nem igazán mondható teremben, és nagyon sok szeretettel fogunk mindenkit várni vissza. Szeretném a játékvezetőket mai napon bemutatni. Szűrös Gábor és Orlósi János fogják fújni a sípot, egy tapsot megérdemelnek. A játékszabályokról gyorsan annyit, hogy az edzőkollégáknak elmondtam, de így esetleg a nézők, szülők is tudják, egyszer 15 perc futórával dolgozunk. Ha esetleg valami olyan közbejön sérülés, törlés valami miatt, hogy megállítjuk az órát, ezt a játékvezetők mérlegelik, eldöntik, hogy mennyi lesz a hosszabbítás. 4+1-ben játszunk, ami fontosabb szabályok, hogy hazadást nem lehet megfogni, a gól bárhonnan ér. Tehát ha falányok bepattan a kapuba, érvényes a találat, középkezdésből egyből ér a gól, 3 méterre elé kell állni, mert olyan kicsi a terem, hogy tehát ott 2 ember nem fog tudni kezdeni. Szabadugrásnál 3 méter a kötelezően megadott távolság. Kapus, ha lövést fog és játékban van a labda, a gólt nem dobhat, de bárhol dobhatja, ha lerakja a földre és úgy rúgja be, a gól érvényes. Nyilván a hazadás fejjel, testtel, bármi olyan, ami nagypályás és futsal szabályokra érvényesek, az itt is állja magát. Cserélni valamelyik kapu mögötti sarokban lehet, tehát az a kérésem, hogy amelyik csapatnak, hogy ez a kapuja valamelyik sarokban jönnek a cserejátékosok, egyszerre öntől ne tartózkodjon a pályán, és a játékvezető kollégákkal abban maradtunk, hogy csak nagyon súlyos sportszerűtlenség révén van 2 perces kiállítás, egyébként a fegyelmezés céljából inkább cserével, tehát azon a meccsen cserével nem játszik a vétkes labdarúgó. Nagyjából ennyi, ugye mindenki játszik mindenkivel, a helyezés, ugye a pont az 3 pont a győzelem, 1 a döntetlen. A végső helyezést úgy döntjük el, ugye, hogy pontszám, egyenlő pontszámnál egymás elleni eredmény, 3 egyforma pontszámnál úgy van az egymás elleni eredmény, hogy a 3 csapatnak a mérkőzése, tehát nem az összgólkülönbség fog számítani, ne legyen az, hogy esetleg valamelyik csapat nagyon megveri a másikat, hazamegy, nem bír kiállni a végén. Tehát a 3 csapatnak a 3 meccsen elért eredménye számít. 2 csapatnál ugye gólkülönbség jött, hogyha egyformán állunk. Nagyjából ennyi, remélem, hogy a előre megadott időrendet tudjuk tartani. Minden mérkőzés között 3 percet hagytunk, hogy levonuljanak a csapatok és a következő 2 föl tudjon állni. Az a kérésem, hogy figyeljük a kiírást, itt vagyunk, ha bármi kérdés van, nagyon szívesen segítünk, hogy ezzel nem húzzuk az időt, és ha minden igaz, akkor 2:30-kor tudunk végezni. Röviden ennyi, szeretném megkérni dr. Pásztor Lászlót, erdőkertes polgármesterét, hogy a mai rendezvényt nyissa meg. Köszönöm. Jó reggelt kívánok! Szervusztok! Nagyon nagy örömömre szolgál az, hogy ebben az időben, amikor is végre lehetne kint egy kicsit a téli sportoknak fordulni, korcsolyázni vagy éppen szánkozni, ti akkor is vállaltátok azt, hogy eljöttök ma, kicsit korábban keltek talán, mint egyébként vasárnap, és egy nagyon jó futballtornán vesztek részt, mert azt gondolom, ez nyugodtan kijelenthetjük már az elején, hisz már az őszön találkoztunk, és akkor is nagyon jó hangulatú szüreti labdarúgó torna volt, amikor is vicceltünk azzal, de talán nem is vicc,
hogy majd szeretnénk egy nyuszi tornát is rendezni, ahol a győztes csapat minden egyes tagja hazavihet egy kis élő nyulat, de hál' Istennek hamarabb találkoztunk, és itt vagytok most is, hogy jövő hétre, az következő versenyekre felkészüljetek, hogy ott minél jobban szerepeljetek. Nagyon szépen köszönöm az edző kollégáknak, a kedves szülőknek azt, hogy majd elkísértek benneteket, lehetővé tették a ti játékotokat, mert azt gondolom, hogy Magyarországon ugye tudjuk jól, hogy mindenki ért a futballhoz, kivéve engem, de a legtöbbet valójában ti, kedves szülők, a kedves edzőkollégák tesztek, hisz belőletek válhatnak majd a jövő labdarúgó sztárjai, akár itthon, akár külföldön, hírnevet szerezve a küldő nevelőegyesületnek, vagy éppen az országnak, és ha nem is így sikerül, akkor is egészséges felnőttek lesznek, és azt gondolom, hogy ez a szép csapatsportág közösségi emberekké nevel benneteket, és a felnőtt életetekben ez az időszak egy szép időszakként jön majd újra és újra elő, főként azért, mert a barátságok, amik itt köttetnek, azok nagyon-nagyon hosszú időre szólnak. Kívánok nektek nagyon szép napot, jó mérkőzést a fair play szellemében, ahogy ez Csizmadia Balázs főszervező úr is elmondta, és hogy az időrendet nagyon észre borítsam föl, talán 3 percre belefértem, és mielőtt átadnám ismét a szót Csizmadia Balázsnak, van nekem egy nagyon örömteli kötelességem, mert hogy tényleg eltökéletesen a legkisebbektől kezdve igyekszünk felépíteni